Na, halló. Hát nem úgy alakult a horgászat, hogy terveztük. Ugyanis 9 óra van, és még úton vagyunk. Nem sikerült időbe elindulni. Sajnos volt egy-két hátráltató helyzet, de megoldottuk. Most már indulunk, bemegyünk még Kukászsáké, mert az lemaradt. És kötelező. Aztán irány a Gyulai Munkácsitó. Meglátjuk, mi lesz ott. Igen. Ott van Oli. Kicsit kómás még. Nagyon reggel van. Hogy vagyok kómás? Neki. Pedig amúgy egész héten 6:50-kor kelt. Csóró most is. Aludt volna. De nem, jön velünk horgászni. Pedig maradhatott volna. De nem, ő jön. Ott van Hanci. Haladj már, Hanci. Imádkozik a halakért. Meg egyék. Ezért nem jönnek a halak. A dobálózó. Na, megvan az első kapás. Egy 2-2-es ponty. Úgy váltottunk egyet, hogy hazavisszük a halat. Aztán kivettem, megmértük, beírtuk. Milyen a videót nem találtam még egyet.
hol van? Ez hoz nekünk szerencsét. Sziasztok! Olival körbejártuk itt a botokat, mentünk itt, sétáltunk egy kört. Egy ideje már nem igazán volt kapás, nagyon igazából sehol most. Mondták itt a srácok mellettünk, hogy reggel 9 óra fele voltak. 9 óráig, addig úgy egy húzamba volt nekik több. Most csönd van, hát nekünk is. Nekem is az egyiket az picit piszkálgatja, de nem igazán. Várunk még pár órát, még addig egy-két csali ötletem van, kipróbáljuk. Ha bejön, nem, akkor megyünk haza így. Lassan 3 óra. Kapás nincs, szél az van, rendesen. A múlt heti az elég jó idő van ahhoz képest. Nagyon recsegem. A múlt heti ez elég jó képes, mert a múlt héten mi meg is áztunk, vagy 3-szor. Most legalább süt a nap. De kapásra semmi. 2-szer, ha megmozdította körülbelül. Hát most átálltam kukoricára. Próbáltam vajsaveper, boilie, nem. De azzal volt, azzal volt egy 2-2-es. Meg úgy, ami lejött a végén. Utána próbálkoztam megint semmi. Próbálkoztam egy titkos kukoricával, azzal se semmi. Próbáltam pálinkás kukoricával, most azzal se. Most még mindjárt kiveszem, azt megpróbálunk még egyet. Egy fokhagymás kukoricát, van egy gumi kukoricám, meg sima házilag készített fokhagymás kukorica. Aztán kiderül, mi lesz. De viszont a környezet meg kurva szép. Mesélj erről a mai napról. Horgászunk, most töltöttem fel a telefonomat 10-re, levettem és ilyen. Látjátok? Ilyen a hátrányfétel. Ennyi? Itt is ilyen a képen. Látjátok? Jól látjuk. A nézők látják, hogy szeretett pókembert, mi? Aha. Nagyon kedvem, a kedvencem. Nagyon helyes. Ez nem semmi. Hát egy WC. Igen. A múltkori az jó koszos volt, mi hova be akartunk menni a másik helyen. Annyi srácok. Most Ugyan már. szeretnék Minecraftozni. Látjátok meg? Csak ezt kifejezem. Ez mi vagyunk? Visszaszállok útján már. Tudjátok mi a célom? Hogy szerezzek 64 gyémántot. Az a célom. Az a legjobb. Ezért érdemes élni. Mindig csak letolok a játékot, és már leszarja ki, leszarja. De jó, leszarja. Nem hiszem el. Anya, ez más, ha én telefonol, akkor hadd töröljek már. Olyanokat, amit nem nekem volna.
Sivat, Richard? Szihat? Szivat. Szihat. Ez csak szivat. Ilyet ugráltatja így, tehát ez irányba? Igen, oda. Igen. Ilyen fakó. Jönnek vissza. Látom. Hol a hal? Hol a hal? Hal? Ott úszkál a hal. Ez tényleg az a hal. Csak már. Monika, tedd le. Vers mindenkinek. Hancitól. Azt kéne fogják a kommentelők, hogy miért nem nézel soha a kamerát. Nem akarok, már nem vagyok szép. Na akkor vége mára. 2-2-es ponty maradt. Volt még egy kapásunk, azt majd látjátok a videóba, vagy már láttátok a videóba. Hát az arcom szinte mindent elárul róla. Aztán ennyi. Nem mondom azt, hogy nem jövünk soha többet erre a tóra, mert jönni fogunk. Átgondolva más csodizó módszerrel fogunk
Hát, ha szerencsésebbek lenni. Sziasztok!